Nagy Brigitta vagyok, a Santamed GmbH és Lipolab Kft. Képviselője. Célunk, hogy bemutassuk Önöknek cégünk szolgáltatásait, termékeit, melyek hasznosak lehetnek az Ön üzlete számára is. A Coolight Pro innováció a tartós szőrtelenítésben. Az első szálcsatolású diódalézer, mely nem a kezelőfejben, hanem a központi vázban kapott helyet, ezért a lézerenergia egy száloptikán keresztül jut a célterületre. Lényegesen könnyebb kezelőfej könnyebbé teszi a használatot. Erőteljes hűtése pedig a páciens komfortérzetét fokozza. Ez az újítás a dióda lézerek körében tényleges innováció, mely jelentősen megnövelt energiahatékonyságot biztosít, és a kezelőfej élettartama is megnövekedett. A kezelőfej élettartama az 50 millió elsülést is elérheti. A gép jellemzői: minden bőrtípusra jó, bőrsérülés, roncsolás esélye nincs, fájdalommentes, könnyű kezelhetőség, kompakt kiszerelés, egyenletes energiaeloszlás és folyamatos hullám, magas energia.